Megkérdeztük Hencel Szabolcs atyát, a Soproni Szent György plébánia plébánosát, hogy meséljen a Nemzeti Színházban való élményeiről. Nemzeti Színházba, a Magyar Nemzeti Színházba. Magyar Nemzeti Színházba jártam, de még az előző Nemzeti Színházba jártam. És hát most már megmondom őszintén, hogy már azt is elfelejtettem, hogy milyen darabot láttam. De nagy élmény volt számomra az, hogy ott járhattam, hiszen a magyarságnak egy központi helye, szerintem kultúrhelye maga a Nemzeti Színház. Még akkor kispapok voltunk, és a kispaptársaimmal együtt a szeminárium szervezésébe jártunk ott. A színházbeli élmények elsősorban, ugye maga az is, hogy az ember felutazik, már az egy élmény, hogy nem itt van a városon belül. Aztán a következő, hogy olyan színészek játszanak egy-egy darabban, amelyben az ember már ezeket a színészeket televízióból ismeri, és ott pedig élőben látja. Akkor ez is egy élmény volt. És hát talán azért nem ragadott meg, hogy mi is igazából a darabnak a címe, mert egy kicsit csalódás volt nekem abból a szempontból, hogy a Győri Nemzeti Színházban mi darabokat láttunk, és amilyen élményeink voltak, attól nem volt katartikusabb élmény egy nemzeti színház. Most szerintem már az új Nemzeti Színház, mivel az új helyen van, sokkal monumentálisabb, ott sokkal inkább már maga az épület is egy katartikus élményként szolgál, és ugyanúgy szerintem most már, hogy ott az új Nemzeti Színháznak vezetősége és tehát maga a színészek is megváltoztak, bízom abban, tehát, hogy olyan új darabokkal állnak elő, amely a magyarságnak, a magyar öntudatnak az elmélyítésére nagyobb katartikus élményeket tudnak ajándékozni. Esetleg tervezi a közeljövőben, hogy fölutazik Pestre és megnéz valamiféle darabot a Nemzeti Színházban? Most az a baj, hogy nagyon szoros a napirendem, és szégyellem magam, hogy pontosan olyanokra nincs időm, ami úgy az embert egy kicsit kikapcsolná, és egy kicsit odafordítaná így a művészetek felé. Örülök annak, hogy egy könyvet kézbe tudok venni és olvasni. Sajnos kevésszer járok Budapesten, és mivel kevésszer megyek fel Pestre, ezért is van az, hogy szerintem nem fogok tudni mostanában eljutni a Nemzeti Színházba. Majd tervezem azt, hogy akkor, amikor lesz egy kis szünet, tehát nem kell tanítani, nem lesznek itt az egyetemisták, akkor majd elmegyek a Nemzeti Színházba, vagy pedig még azon gondolkodtam, hogy az egyetemistáimat fogom majd megkérni, hogy fogjunk össze, és egy páran menjünk el és látogassunk fel Budapestre, hogy egy jó darabot megnézzünk a Nemzeti Színházban. Már egy plébánossal tudok így beszélgetni, akkor esetleg tudnom mondani nekünk pár egyházi darabot, amit mondjuk szívesen megnézne? Hát egyházi darabból próbálkoztak már például Szent Margit életéről előadást készíteni. Aztán, de még ezt az előadást, még igazából ilyen vándorszínészek adják elő, már egyszer volt arról szó, hogy ide jönnek Sopronba is, és akkor a Liszt Ferenc Művelődési Központban majd előadják. De vannak olyan színdarabok, amelyek, mint például az István a király, tehát azt meg lehetne tekinteni akár itthon, itt Sopronban is, vagy akár a Nemzetiben. Köszönöm szépen! Én is köszönöm! Ezen kívül beszéltünk még Jordán Tamással, aki a Nemzeti Színház volt igazgatója. Bárki jár a Nemzeti Színházon, vagy csak kívülről látja, egy csodálatos, igényes épületet lát maga előtt. Mesél nekünk kicsit a Nemzeti Színház belső-külső szépségéről. Most én, ha most egy fikcióval lenne időm, hoznék egy gyűjteményt azokról az írásokról, amelyek számot adnak arról, hogy milyen borzasztó épület a Nemzeti Színház. Ilyen kötegírást tudok hozni, amikor én beléptem, egyik legnagyobb bajom az volt, hogy állandóan
azt hajtogatták, hogy milyen szörnyű ez az épület, volt olyan színikritikus, jelentős színikritikus, aki azt állította, hogy ebben az épületben már a formája miatt nem lehet jó előadásokat hozni. Tehát megoszlanak a vélemények nyilván, de nem egységes az a nézet, hogy egy csodálatos épület. Én szerintem többségében van az az álláspont, hogy ez egy, ami az esztétikát illeti, hogy olyan szempontból ez sok kívánnivalót hagy maga után. Az más kérdés, hogy én megszoktam és megszerettem. De általában az épületet nem szeretik, mert nem szép. Tehát akkor a kérdés fölteheti, így. Vannak azok a kérdések, amiben állítás van. Ugye? Az a kérdés, hogy ebben a csodálatos épületben milyen munka folyik. És akkor ember azt mondja, hogy nem biztos, hogy ez csodálatos épület. De hát én meghagyom ezt a jogot, hogy a kérdést tartalmazza ezt az állítást, amivel mondom, nem mindenki ért egyet. Viszont azt merem állítani, hogy ami a hátsó traktust illeti, tehát a közönségtől elzárt területet, ami az üzem, ez alatt értendők a próbatermek, a tárak, a színháznak a hátsó része, a irodák, a öltözők, az tökéletesen van megcsinálva, mind formailag, esztétikailag és tartalmilag. Tehát az hibátlan. Most akkor viszont, miután én elragadtam a szép épületnél, elfelejtettem, hogy mi a kérdésnek a lényege. Hogy ebben a szép épületben... Lényegében elmondta, mert ugye az volt a kérdés, hogy mesélne nekünk egy kicsit a külső és belső szépségéről. Igen. Hát a belső szépsége, az is relatív, az nagyon fontos, hogy a funkciói tökéletesek legyenek. Tehát ott minden hibátlan, minden tár. Tudják, még a tárak, a díszlettár, a jelmeztár, a öltöztetőtár, ezek, akik kiszolgálják az előadást, azoknak nagyon jó, lokálisan nagyon jó helyük van, és minden tökéletesen működtethető. Hát ettől még szép is. Jó. És ezen kívül beszéltünk még Marton Lászlóval, A Víg Színház volt igazgatójával, és most... Köszönöm szépen a hívást, Mi köszönjük és szépen. hát kezdjünk bele, aztán meglátjuk, hogy mi jön ki belőle, jó? Rendben. Mesélne nekünk arról az időszakról, amikor ön volt az igazgató a Budapesti Víg Színházban? De én még most is ott dolgozom, most én vagyok a főrendezője annak a színháznak, tehát én nem hagytam ott a színházat. Közel 25 évig vezettem, és hozzátartozik az is a dologhoz, hogy én főiskolás időszakomban, mert ott voltam rendező, illetve rendező asszisztens, aztán rendeztem egy vizsgaelőadást, és annak a vizsgaelőadásnak látta a Várkonyi Zoltán, a színháznak az akkori igazgató, és oda vitt engem a Víghez, és így kerültem oda rendezőnek, és soha nem voltam másik színháznál szerződésben. Tehát azóta ott vagyok. Közben persze sokat dolgozom más helyeken, sokat dolgozom külföldön, de a Víghez mindig hűséges voltam. És mit gondol, milyen munkát végez Vinyánszky Attila, mint a Nemzeti Színház igazgatójáról és rendezője? Hát Vinyánszkyt régóta ismerem, a fia egyébként tanítványom, az én osztályomban jár, és most végzős idén. Úgyhogy természetesen az édesapját is jól ismerem, de ismerem őt már korábbról, tehát abból az időszakból, amikor még Beregszászon volt színház, alapítottak egy nagyon fontos és nagyon jó színházat. Ha valamikor nem hallottok, akkor mindig jelezzétek, jó? Most valami jól? Igen. Igen. Az már egy nagyon fontos színház volt, és nagyon értékes színház volt a Beregszászi Színház. Utána ugye abban az időben is már többször találkoztunk, és több előadását láttam, egy nagyon különleges és nagyon izgalmas rendező, és utána, amikor Debrecenben a színházat és kezdte el a színház, Debreceni Színházat vezetni, ott is hát nagyon sok előadást láttam, sokszor jártam Debrecenben, és nagyon nagyra becsülöm a rendezői munkásságát. Nagyon szépen és örülök, hogy találkoztunk, és szeretettel várom, hogy egész csapatot egyszer a Víg Színházba kérek egy üzenetet, és vendégeim lesztek. Jó? Jaj, köszönjük. Nagyon szépen köszönjük. Jó? És örülök, hogy találkoztunk, és a
édesapátokat szeretettel üdvözlöm, aki Itt vagyok a háttérben, nagyon köszönjük szépen a... Nagyon-nagyon szívesen és legjobbakat kívánom. Köszönjük, viszontlátásra! Viszontlátásra! Viszontlátásra!